Hölgyeim és uraim! Technikai zsenialitásom ne továbbja, hogy belekavarodom a gombokba. Ne röhögjél, Gábor bácsi, légy szíves, könnyű neked. Köszöntünk mindenkit a One Fesztiválon, hölgyeim és uraim! Nem egy egyszerű történet ez, mi ugye minden évben más-más városban vendégeskedünk, és most Zamárdi annyira aranyos volt, hogy ők látnak vendégül minket. Vannak-e itt zamárdiak? De Gábor, jó, hát róla és Péterről tudjuk természetesen, és nekik köszönjük is a munkájukat mindenképpen. Az a helyzet, hogy most itt vendégeskedünk. Tulajdonképpen szerda óta, ugye 3 helyszínen, közösségi házban, a Kertmoziban és itt a szabadtéri színpadon is. És hát most ráadásul egy kicsit komplikálódik a történet, ugye ők voltak a Tordasi Szivárvány zenekar, és hát most egy egészen sajátos produkcióval. Ti hova álltok oda hátra? Nem fogtok ide előre jönni? Hátul zümmögő kórust alakítotok? De megoldjuk. Gábor bácsi, megkérdezzük, ha előre tudjuk-e hozni a mikrofon. Előre hozhatjuk? Előre hozhatjuk. Figyelj, itt az ének mikrofon, ezt megfogjuk, ide előre jön. Akkor már most... Maradjon hátul? Gábor bácsi, te direkt csinálod, ezt komolyan mondom. Imádom. Jó, jöjjünk közelebb. Ugye nehéz dolog ez, mert az együttes játszik, mi meg kölcsönkértük ugye az ének mikrofonokat. Az történik, hogy ugye ezen a fesztiválon ez a sok-sok ember szokott fellépni. Na de, vannak olyan nagyon kedves hölgyek és urak, akik őket felkészítik ezekre a produkciókra. Na, ezek a hölgyek és urak láthatók most a színpadon, akik egy dal erejéig most ők maguk is szerepelnek, jó? Hát most egy dalt tőlük hallgatunk meg. Ugye ők a felkészítők kara. Még nem találtunk jobb nevet, de majd segítők kara. Most, de jövőre kitalálunk valami frappánsabban. Jó?
Tehát, hölgyeim és uraim, a 3 napra való technikai malőrt követően és némi gyors átköltözést követően csak elkövettük ezt a dalt. Köszönjük a Szivárány Együttesnek. Óriási. Köszönjük szépen!